Szevasztok, srácok! Csak hogy nehogy feledésbe merüljön a nevem, egy videóval készülök most nektek, egy hosszabb kihagyás után, ami arról fog szólni, hogy hogyan kopik egy 2017-es gyártású Scania R450. Úgyhogy előre szólok, hogy aki luxust és csillogást remél ebben a videóban, az nyugodtan kapcsoljon át egy másik csatornára, mert itt nem lesz luxus, és csillogás sem lesz. Úgyhogy ez a videó, ez tulajdonképpen az én tapasztalatomról fog szólni. Tudom, hogy beszéltünk már erről az autóról, volt már erről szó, de most már azért körülbelül hát egy pár, nem is egy pár. Jézus, már 100 000-et mentem ezzel az autóval, nem pont ezzel, de ilyennel. Igen, körülbelül 100 000 kilométert vezettem egy ilyen autót. Tehát nem pont ezt, hanem több autóval együtt. De volt egyetlen egy, amivel mentem körülbelül 80 000-et, még az előző helyen. És úgy gondolom, hogy nem túl sok, de azért nem túl kevés, és azért van egy kialakult véleményem erről. Tehát amikor legelőször láttam ezt az autót a korábbi generációhoz képest, akkor arra gondoltam, hogy tök jó, meg minden, de hogy fog ez az autó öregedni? Remélem nem fogom be a mikrofonját, sehol se. Tehát hogy fog ez az autó öregedni? Mert valljuk be, hogy ami szép és jó, és úgy gyártják, hogy 2015 után, tehát csillog-villog, azon sokkal hamarabb meglátszik az idő vasfoga. És nekem ez volt az egyik első gondolatom, amikor legelőször vezettem ezt az autót. És hát ugye dolgoztunk kb. 80 000 kilométert az előző helyen, csak kicsit meleg van. Abban az autóban volt 220 000 kilométer, amikor azt megkaptam, és ugye ilyen 300 valamennyivel adtam vissza. Épp alig volt több 300-nál. És aztán, akkor átjöttem ide, kaptam, hát itt nincs saját autóm, de kaptam régit, és kaptam ezt az újabb típust is, és ebben az autóban most 601 052 kilométer van, és össze tudom hasonlítani azt, hogy a régebbi modell ugyanennyi kilométerrel mennyire öregedett, tehát azon mennyire látszott az idő vasfoga, és hogy ezen mennyire látszik most az idő vasfoga. Tehát gondolkozom az egy pár napja, hogy elkészítem nektek ezt a videót, és így igyekszem összeszedni a gondolataimat, de biztos lesz, amit elfelejtek majd, de igyekszem elmondani mindent. Úgyhogy hát vágjunk is bele. Tehát, mint ahogy a videó elején említettem, ez egy Scania 2017-es gyártású Scania R450, ugye a középső fülkés, ha jól tudom, és 450 lóerős. Tehát ez teljesen alapkivitel. Ez az autó, ez nem drága, mert ebben nagyon kevés extra van, tehát tulajdonképpen szerintem nagyjából egy kezemben meg tudnám számolni, hogy mit pipáltak be az extra listában. Nem túl hosszú. De teljesen mindegy, dolgozni lehet vele, arra jó, amire használjuk. Igazából mi nem élünk benne hónapokat, ugye mi nem nemzetközítünk, hanem csak hetelünk van, aki még azt se. Tehát erre hogy 5 napra eljössz dolgozni, igazából nem kell csillogás és villogás. Tehát úgymond ez egy normális döntés a cég részéről, hogy nem költ rá túl sokat, illetve mivel itt az autóknak nincsen gazdája, tehát ez egy nagyon fontos részlet, hogy itt nincsen gazdája a legtöbb autónak, tehát minden héten másik sofőr kapja, vagy éppen minden nap másik sofőr kapja, és sok országból jönnek sofőrök ide dolgozni, és mindenkinek más a vezetési stílusa, úgyhogy gondolhatjátok, hogy mennyire vannak lelakva ezek az autók. Úgyhogy ne is szaporítsuk tovább a szót. Tehát a 601 052 kilométer, az mutatom,
direkt előhoztam nektek ezt a képernyőt, tehát itt van ugye a kilométer, és az 9020 órának felel meg, ami egyáltalán nem sok, hogyha egy munkagéphez szeretnénk ezt hasonlítani, akkor körülbelül, ja, ez nem sok. Körülbelül, hát egy munkagépnek nagyjából az élettartamának a fele lehet a 9000 óra. Nem nagyon találkoztam olyannal annak idején, amiben, mit tudom én, 20 000-nél több lett volna. Hát volt olyan, amiben 30-an is túl volt az üzemóra számláló, de az már nagyon a végét járt ezt a gép, tehát ez többet állt, mint dolgozott. Ez a 601 000 kilométer, ezt úgy kell elképzelni, hogy ez az autónak az élettartamának nincs a fele, szerintem. Tehát bőven 1 millió fölött futnak ezek a motorok, fő meghibásodás nélkül ezeket azért tudnia kell. Tehát ilyen másfél, közel 2 milliót azért ezeknek simán tudni kell ezeknek az autóknak, hiszen ha azt nézed, hogy most 4. éves ez az autó, és van benne 601 000 kilométer, tehát azért ki tudjátok számolni, hogy az nem túl sok év alatt jön össze még az 1 millió kilométer is, nagyjából egy ilyen 6 év alatt, hogyha rendesen van használva. Ez nem olyan sok tulajdonképpen. Vannak autók, amik, hogyha ugye 2 sofőr jár vele, akkor éves szinten bele tudnak tenni több mint 200 000 kilométert. Úgyhogy, ja, szóval ez körülbelül, ez nincs, inkább ilyen 35-40%-ára tippelnék magának az élettartamának a motornak. Úgyhogy ez egy nagy számnak tűnik, de egyébként kamion viszonylatban úgy ez nem olyan sok szerintem. Más kérdés az, hogy mennyire kopik szét alattad az autó. Úgy jönnek-mennek közben. Tehát, megpróbálunk jobbról balra haladni, és megmutatom, illetve elmondom, hogy ennek az autónak milyen hibái vannak. Tehát, ami az egyik hibája például, az az, hogy így a rengeteg ki- és beszállás miatt, ugye, például az ajtóban meg van törve a kábel, és ahogy láttátok, ugye, ahogy kinyitottam, meg is állt az ablak, mert meg van törve benne a kábel. Ez az ajtó egyébként nagyon halkan csukódik az előző generációhoz képest, ahhoz képest inkább egy álom, úgy csukódik, az előző generációs ajtaja még inkább úgy kom, mint egy üres 200 literes hordó. Ráadásul tulajdonképpen nagyjából úgy csukódik ennek az ajtaja, mint egy személyautójé, míg az előzőnek az inkább úgy, mint egy ifájé, vagy nem is tudom, tehát azt így rendesen be kellett csapni ahhoz, hogy úgy maradjon. Szóval a kábel az meg van törve, de amit látjátok, hogy ezeket a kapcsolatokat, ugye, mint az ablakemelő, a tükörállító, ezeket viszonylag gyakran használjuk, ugye, minden nap, és amint látjátok, nem igazán látni rajta kopást, tehát a piktogramokon például, meg úgy az egészen nem igazán van kopás. Ami a következő ilyen betegség ennek az autónak, az, várjál, melyik az? Ez? Igen, ez. Tehát ezt a tükröt, azt a tükröt nem lehet állítani. Ugye az összes tükör elektromos és fűthető, hát az egy, ami más autóban sem működött. Nekem az előző autómban sem működött ez a tükör, úgyhogy úgy tűnik, hogy a tükrök közül ez a leggyengébb láncszem. A fűtés, az fogom, megmondom őszintén, nem tudom, hogy működik-e egyébként azon. Közben a mikrofonját nézem egyébként, hogy ne fogjam le. Fűtés fogom sincs, hogy működik-e azon, de elektromosan nem lehet állítani, és már az előzőben sem lehetett állítani, amiben volt 200 000 kilométer, 220. Úgyhogy úgy tűnik, hogy ez is egy ilyen betegsége ennek. Ami még nagyon látszik ezen az autón, az maga a kormány. Tehát, hogy ugye ezen a kormányon valószínűleg soha az életben nem volt
kormányvédő, úgyhogy a 600 000 kilométer alatt ez így lekopik. Ami a durva ebben, hogy ezt nagyon takarítani sem tudod már, mert ahogy súrolod le, úgy feloldja ezt az anyagot a szer, és tulajdonképpen magát a kormányt mosod már le. Ugye lehet látni, hogy ez elég csúnyán meg van kopva. Viszont ezek a gombok, amiket használunk, ezen alig látható valamilyen kopás. Míg például ugye a tempomatnak a gombját is ugye így lehet szabályozni, plusz és mínusz, ezen sem látni olyan túl nagy kopást, hát hogy tudjátok, hogy kb. Mihez hasonlítani, ugye így nézett ki, amikor új volt, így, és most pedig így néz ki, úgyhogy igazán nem kopott túl sokat ez sem. Az ajtó nyitója az hajlamos tönkre menni és így maradni nyitás után. Ez nem befolyásolja az ajtónyitást és zárást, tehát attól be lehet zárni és úgy is marad, de maga a kilincs az hajlamos így maradni. Ebben a modellben éppen most jó, de szokott egyébként tönkre menni. Ezeken a gombokon sem látni semmilyen kopást, pedig ezek is napi szinten sűrűn vannak használva. Ezen egy picit látni, de igazából elhanyagolható az is. Ugye itt van a kipufogóféknek a karja, ez is olyan, mint újkorában, igazából ennyit mozog, tehát az semmi. És ez is naponta többször van ugye használva, és nem igazán lóg ez sem, a sebességváltója sem igazából. Na most váltja is a sebességet, mert gyújtáson van, de mint látjátok, itt sem, nem is tudom, hogy mutassam, de legyen feje lefele, ezek a nyomtatott ábrák sem koptak le róla. Úgyhogy ez teljesen jó. A másik oldalt, hogy mutassam, a másik oldalt az index és a világítás kapcsoló is teljesen jó rajta, ezeken sem látni kopást. A kézifék sem igazán lötyög, ez is teljesen jól működik, itt is teljesen jók a gombok. Ezen látni kopást, ugye ez is van használva naponta többször, illetve egy picit a kormányon, amikor húzom ki és tolom vissza, azon már érezni, hogy néha ilyen, nem is az, hogy akad, de néha olyan tehát nem annyira simán jön ki, mint a másik, hanem picit néha ilyen akadozva, na, mit akarok már mondani. Ez az USB nem működik, lehet, hogy csak biztosítékbaja van, nem néztem utána, hogy mi a problémája. Ami még tönkre szokott menni, az például ez, hogy ezek itt el szoktak törni, ezek itt, és hogyha megnézed ezt, teljesen jól látni, hogy ezt, hogyha egy picit megmozgatod, azért ebben van anyag. Tehát ez nem úgy néz ki, mint ami eltörik egy kis nem odafigyeléstől. Tehát ebben itt frankón van anyag. Úgyhogy ez itt nagyon jó. Hát ezek a lamellák itt el szoktak törni, és akkor össze-vissza állnak. Csúnya, de igazából, hát, ja, de ebben teljesen jó. Ez is még ennyi kilométer után is. A rádión sem látni jelentősebb kopást, mivel ugye nálunk nincs itt gomb, ezért mi ezt használjuk hangerő szabályozásra, és ez a kis potméter, ez szokott olyat, hogy kikopik, az előző autóban jobban el volt kopva ennél, és egyes kattanásra nem reagált, hanem 2-3-at kellett fordítani, még reagált a potméter állására maga a hangerő, de egyébként más baja nincs. Ezeket is, hát ugye ebben digitális klíma van, ez is van használva sokszor, és ezen sem látni, nem is mozog, teljesen jól veszi, minden kattanásra történik valami, teljesen jól működik ez is, mint pedig a ventilátor állítója is. Itt sem látni semmilyen kopást ezeken a gombokon, ugye ez is van nyomkodva minden nap, itt sem látni semmilyen kopást.
Úgyhogy a gombok nyomtatása, illetve gyártási minőség az elég jónak mondható. Ami az előző modellben mindig tönkre ment, az ez mindegyikben el volt törve. Tehát nem kattant be, és akkor gyorsításnál mindig kijött ez, és akkor ide tettünk egy darab papírt, és akkor beszorítottuk, hogy ne jöjjön ki minden gyorsításnál. Ennél a modellnél ez teljesen jól működik, és azért ez is van használva itt naponta többször is, és semmi baja nincsen. 4 év után is teszi a dolgát tökéletesen. Úgy szintén, mint a fenti rekeszek ajtajai is teljesen jók. Hát fent koszos a kárpit, nem tudom, hogy lehet összekoszolni, vannak nálam úgy, mint ott hátul. Hát vannak nálam jobb képességű sofőrök, akik ezt össze tudják koszolni. Én soha nem jöttem rá, hogy ezt hogy kell. Felső egy igazából nincsen használva soha. Ott is van 2 gomb és egy USB, nem szoktam használni őket, úgyhogy gondolom más sem nagyon azokat. A elektromos napfénytetőt lehet szabályozni, kinyitni, becsukni, meg a lámpának van ott egy gombja és egy USB. De nem tudom, hogy a lámpa működik, azt tudom, de az USB-t ezt nem. Ez is teljesen jól működik. Ez sincsen eltörve még, illetve ugye a napellenző is teljesen jó, bárhova beállítható, tehát ugye nem hajlik le, mert ugye ez is úgy van megoldva, hogy egy picit szorul, tehát ugye ahogy minden nap van állítva, azért valamilyen szinten kopik, de bárhová beállítható teljesen jól. Úgyhogy ennek sincsen semmi baja. És az ülésen is csak ennyi kopás látható, pedig el tudjátok képzelni, hogy ebből mennyit ültek már. Nálam sokkal nehezebb sofőrök, és igazából nem látni rajta különösebb kiülést, illetve ennyi kopás látható rajta, ennyi kis szakadás, de ez teljesen jó. Illetve az ágynak is hát ez is csak ennyit lóg igazából, és abszolút nincsen se kikopva az ágy, se kifeküdve. Teljesen jól lehet rajta aludni, egyébként semmi baj nincsen. Ami még kicsit kopott már az el. Igen, meg ez itt. Ez itt már ilyen. Itt végig. Kicsit el van szakadva. Teljesen jó. Illetve ezek a tároló rekeszek is teljesen jól működnek még mindig. Úgyhogy nagyon mondjuk rosszabbra számítottam egyébként először. Én azt hittem, hogy ezek a gombok is össze-vissza le fognak kopni róla, mármint ugye a feliratok, meg ezek is ugyanúgy el fognak törni, meg sokkal több hibára számítottam, amikor legelőször vezettem ezt az autót, de úgy tűnik, hogy igazából egész jól össze van ez rakva. Nem fogunk most kiszállni, az most kimarad, de kintről, hát itt le van róla menve a matrica, ahol neki mentek valaminek. Igazából ez előfordul 600 000 kilométeren bárkivel, úgyhogy ennyi látható kívülről. Azt nem tudom, hogy maga az élettartama során mennyi volt ráköltve az autóra, mert ugye nem én vezettem ezt az autót ennyi ideig. Az előzőt a 80 000 kilométer alatt egyszer volt szervizben, de szerintem akkor is csak szélvédőt cseréltek benne, semmi mást igazából. Nem nagyon szokott ezeknek bajuk lenni. Ami szokott még probléma lenni, az a középső tengelynek a kormányzása néha megadja magát. Hidraulikus kormányzása van egyébként, és az néha felmondja a szolgálatot, de nem akkora probléma, hogy megálljál miatta az út szélén, mert igazából
be tudsz menni, tehát el tudsz menni vele ugyanúgy bárhova. Attól függetlenül, hát kicsit macerás, mert jártam úgy, amikor egyszer tönkrement az, hogy mondjuk kifordulva maradt ugye a középső tengely, és hát az úgy nem nagyon egészséges, mikor így balra állnak a kerekek, én pedig jobbra fordulok, akkor az úgy valahogy így lehet érezni, hogy nagyon nem tetszik az autónak. De a legközelebbi szervizig el tudsz vele menni, ebben biztos vagyok. Kivéve a Góbi sivatag közepén történik ilyen veled, ahol nincsen szerviz, hát valahogy megoldod akkor, de ez csak itt Angliában van, ez az 5. tengely középen. Úgyhogy igazából nektek ezzel nem kell foglalkozni. Ez csak érdekességképpen mondom, hogy az néha szokott elromlani. Úgyhogy hát azt hiszem, hogy a hiba listán nagyjából végig is mentünk, ha jól tudom. Igen, volt már téma ez az autó, mert mondtam, hogy nekem annyira igazából nem tetszik, és hát egy kisebb vita kerekedett most, hogy hát igen, ez a legolcsóbb modell, és hogy azért ennyire rossz, meg hogy azért nem tetszik, és hogy próbáljak ki egy jobban felszereltebb modellt. Én utána néztem az interneten, hogy milyen egy jobban felszerelt modell, és azok a dolgok, amik nekem ebben az autóban nem tetszettek, mint például ugye a műszerfal kialakítása, hogy nem tudsz ide rakni semmit asztal nélkül, ugye, nem úgy, mint a DAF-ban, akkor ezek itt külön működnek, nem úgy, mint a DAF-ban, hogy csak lehúzod, mert ezzel is az a probléma, hogy vezetés közben azt nem érem el. És hogyha arról süt a nap, akkor ezt az egyet hiába nyitom le. Tehát hogyha arról süt a nap, akkor ugyanúgy zavar, míg a DAF-ban meg csak lehúztam, és akkor végig volt ugye árnyékoló. Ez egy nagyon fontos szempont lenne nekem, és ez nem tudja. Akkor ebben nincs hűtő, nem tudom megmutatni, de láttátok egyébként, hogy ha felnyitod a hűtőnek a tetejét, akkor visszaesik, nem áll meg, akkor mit tudom én, ezek a króm csíkok ott, meg itt, meg amiben a drágább kijelzős műszeregység van, ugye abban is vannak krómcsíkok, meg ez is itt valami fényesebb műanyag, és ha kintről ugye pont erről süt a nap, akkor akármilyen hihetetlen, de ez itt visszacsillan, meg ez is, meg onnan is. És ez nagyon zavaró vezetés közben, megmondom nektek őszintén. Meg hát az, hogy ott kispórolták a tároló rekeszt, tehát ahol a tahográf van, azt nem értem, ez ott annál jobban semmin nem látszik a spórolás szerintem. Míg az előző modellben megcsinálták rendes nagyra, ugyebár meg igazából itt se értem, hogy ez miért nem ekkora, vagy legalább idáig félig, hogy miért nem akkora. Mi van itt, hogy mi foglal ennyi helyet, fogalmam sincsen, de az is lehet, hogy valami kábelek mennek itt. Igazából nem tudom. Ja, még egy hiba lista, hogy le van szakadva a függöny. Az itt van, ezt minden nap fel kell rakjam. Mert ez itt valami jó képességű sofőr ezt itt leszakította, és ugye nincs, ami megállítsa a függönyt, úgyhogy ez itt minden nap le, aztán meg fel. De hát ez egy a legkisebb problémánk. Na, lefogjam be a mikrofont. Úgyhogy igen, volt erről szó, hogy üljek be egy jobban felszerelt autóba, de megnéztem, és ugyanez a napellenző van benne, ugyanaz a hűtő van benne, ugyanez a műszerfal van benne, és azt írtátok, hogy ülje be egy Scania S-osztályba eleve, meg egy sokkal több lóerősbe, de a fülke, vagyis hogy a hűtőnek az ajtaja, a napellenző és a műszerfal kialakítása az nem az S-osztálytól függ, vagy nem pedig a lóerőtől, hogy mekkora motorral rendelték azt az autót, hanem ez így van kitalálva, tehát mindegyikben ez van. Szívesen megnézek egy olyan autót, amiben van normális napellenző, van normális műszerfal, meg van normális hűtőajtó, mert most ez a hűtőajtó, srácok, ez egy olyan dolog, hogy elhanyagolható, de amikor vezetsz egy zsúfolt autópályán, és szomjas vagy, és ki akarsz venni egy vizet, vagy egy kólát, vagy éhes vagy, és bármit, és nem tudod kinyitni a hűtő ajtaját, mert mindig visszacsukódik, és mindig rácsukódik a kezedre,
Tehát ez egy bosszantó dolog, mert elvonja a figyelmedet az útról. Érted? És emlékszem, volt, aki azt írta, hogy de miért turkálok én vezetés közben a hűtőben. Próbáld ki azt, hogy 4 órát vezetsz egy húzamba, szomjas vagy, és megállsz itt egy benzinkúton csak azért, hogy kivegyél egy vizet a hűtőből. Tehát ez nem életszerű, ez amit ez az ember írt. Ez nem életszerű. Illetve azt tudom még elmondani nektek, hogy megnéztem pár videót, hogy másnak mi a véleménye erről az autóról, mert ugye ez a legdrágább autó, ugye a legdrágább autó az összes gyártó közül, meg ugye ez a legcsicsásabb, meg mindenki oda van ezért az autóért, és megnéztem ugye másokat, hogy mit gondolnak róla, és annyit tudtak elmondani, hogy mert V8-as, meg mert erős, meg mert kényelmes. Igen. Tehát ők így nézik ezt az autót. Én pedig úgy nézem ezeket a vontatókat, hogy mint munkaeszköz. Mennyire könnyű vezetni, mennyire kényelmes vezetni, mennyire tudom magam kipihenni az ágyában, mennyire sofőr központú az egésznek a kialakítása, mert tulajdonképpen itt ülsz ebben az ülésben napi 10 órát kb. És arra jöttem rá, hogy most, hogy azért nagyjából mindegyikből vezettem már, mondjuk olyan nyerges MAN-t egyébként csak egyetlen egyszer, de arra ránézésre rá tudok mondani, hogy nem, hát ez nem. De azért Volvo-t az többet is, meg Mercedeshez is volt szerencsém, egyelőre Ivecohoz nem, még Renault is vezettünk. És azt kell mondanom, hogy ez a Volvo, Mercedes, MAN, DAF és Scania, ez nagyjából ugyanazt a sávot képviseli. Tehát mindegyik jobb a másiknál valamiben, de nem egészében. Például olyanra gondolok, hogy mondjuk a Volvo-ban ki tudod cserélni az izzót szerszám nélkül. Na itt a Scaniában nem. Nem tudod kicserélni sem az MAN-ben, sem a DAF-ban, sem a Mercedesben, a Renault-ban nem tudom, nem volt. Abban nem cseréltem izzót, de az összes többibe kellett, úgyhogy abban nem. Látod, ebben izzócserében például biztos vagyok benne, hogy izzócsere szempontjából biztos, hogy a Volvo a legkirályabb, mert nem kell hozzá szerszám. Tehát most én sofőr vagyok, és nem járok imbuszkulcskészlettel a táskámban azért, hogy ki tudjak cserélni egy izzót, hanem be kell vinni a szervizbe, a telephelyen, és kicserélik nekünk. Igen, tudom, erre majd jönnek a nagy kakaka kamionosok, akik azt mondják, hogy nézzétek meg, ezek a szemtelen fiatalok egy izzót se képesek kicserélni, miközben ők elmentek Vietnámba, és a sivatag közepén felsíkköszörülték a hengerfejet síkköszörű nélkül. Tudom, hogy vannak ilyen veterán kamionosok, de ez itt most 2021, itt hívod a Road Assistance-t, jönnek, azt megcsinálják, tehát itt nem a te dolgod. És ez egy tök jó, mondjuk a Volvo-nak, ez egy tök jó feature-e, mert mi van, hogyha mégiscsak neked kell. Hát ugye például a Waberers-nél ott nem jött a Road Assistance, azt nem csinálták meg. Úgyhogy aki olyan helyen dolgozik, olyan cégnél, ahol nincs erre lehetőség, hogy kijönnek és megcsinálják, ott igenis ez egy jó szempont a Volvo számlájára, ez felírható, mint piros pont, hogy nem kell hozzá szerszám. Például. Akkor, de a Volvo-nál ez, hogy itt bal oldalt kell gombok közt turkálni, hogy menjen előre meg hátra az autó, meg ott van a plusz-minusz sebességváltó, hát ez a Volvo-tól szerintem szégyen. Hát szerinte, a Volvo szerint ott Svédországban nekem van arra időm a zsúfolt autópályán az emelkedő előtt, hogy én itt turkáljak a millió gomb közt, hogy melyikkel kell sebességet váltani, ahelyett, hogy ide raknák egyszerűen, mint itt a Scaniánál, vagy a DAF-nál, vagy a Mercedesnél. Már ennél nem tudom már, hogy van. Nem vezettem automata MAN-t, úgyhogy nem tudom. Úgyhogy én ezeket a szempontokat veszem figyelembe, és ezt tudom elmondani. Illetve azt tudom még elmondani, hogy például jó, a legtöbb funkció jó, és jó helyen vannak a gombok. Mondjuk ez nekem kicsit szokatlan volt, hogy az ajtón van a világítás kapcsoló, de nagyon hamar meg tudtam szokni. Nagyon jó
ez a gomb, ugye, amivel a hátulját lehet emelni és süllyeszteni. Ez például a Scaniánál ez nagyon király feature, mert ez minden nap használva van, és ilyet sehol máshol nem láttam még, tehát sokkal jobb, mint hogy itt lent oldalt keresem azt a madzagos távirányítót, és akkor azzal hülyeskedni. Ez például sokkal jobb, nagyon kényelmes ez a funkciója ennek az autónak. De például ez a rádió, ez nem jó, ami van ebben az autóban. A hangszórók királyul szólnak, még ennyi üzemóra után is, abszolút nem recsegnek, nem úgy, mint a DAF-ban, sokkal kevesebb kilométerrel. Tehát nagyon királyul szólnak a hangszórók, és fasz a minden, de ez a rádió, ami van, tehát ez borzalom. Eleve, ezen a Bluetooth most nem is működik valamiért. Szóval USB-ről játszok le zenét. Waiting for Bluetooth, tehát a Bluetooth bekapcsolni azt eleve ennyi idő. És akkor itt végig megy, és aztán még egyszer elindul. Látjátok? Eddig kerül ennyi idő bekapcsolni a Bluetooth-t. Na de mégis van Bluetooth, na. Akkor valami történt, mert ez 2 héttel ezelőtt még nem volt, azóta meg nem is néztem. És a Bluetooth például olyan, egy nagyon jó funkciója az, hogy nem csatlakozik le, hanem megcsinálja azt, hogy elmész a benzinkútra, intézni a dolgodat, visszajössz, és még mindig fel van csatlakozva a telefonod. Indítasz, indul a zene, és mész tovább. Ez egy király dolog. De csinál olyat, hogy leállítod az autót, visszaindítod, és így 1 másodpercenként elindítja és leállítja a lejátszást. Ez teljesen magától, és akkor azt kell csinálnod, hogy akkor kikapcsolod a Bluetooth-t a mobilodon, akkor lecsatlakozik, megvárod, ez is idő, megvárod, és akkor utána Bluetooth visszacsatlakozik, akkor megint meg kell várni, és akkor úgy megint tudod folytatni a zenelejátszást. Tehát ezt a funkciót például nem értem, hogy ez miért működik ilyen nehezen. Ott van nekem az Alpine fejegységem a Fiatban, 1 hétig nem ülök bele, 5 napig az autóba, közelébe nem megyek, pénteken beindítom, bekapcsol a rádió, kiírja, hogy searching, felcsatlakozik a telefonomra, és elindul a zene. Azt halálkomolyan mondom, hogy így működik, úgy, hogy 5 napja a közelébe sem voltam az autónak. Ide beülsz a Scaniába, és akkor nyomkodni kell a Bluetooth-t össze-vissza, lefel csatlakozni, akkor nagy végre aztán megtalálja, felcsatlakozik, nem jó, akkor megint le, megint fel, kikapcsol, bekapcsol, lekapcsol, felkapcsol, azt a legvégén megpusztul az egész, aztán na mindegy, ez a Bluetooth funkció az nem olyan túl jó. Úgyhogy áttértem az USB-s vezetékes zenelejátszásra most 2 hete, mert ugye azt hittem nem jó, hát nem volt jó a Bluetooth, de most valami történt vele. A lényeg az az, hogy ez is olyan, hogy ki kell húzni, be kell dugni, ki kell húzni, be kell dugni, és akkor harmadjára, negyedjére sikerül elindítani a lejátszást, meg eleve a mobilon is el kell indítani valami lejátszást, különben nem indul el a lejátszás. Az érintő kijelzője az hol veszi az adást, hol nem. És a legdurvább az, hogy elindítod a zenét indulás előtt, szól a zene, eltelik fél perc, és leáll a zene. És úgy, hogy akkor már kijöttél a telephelyről, fent vagy az autópályán, és onnastól kezdve nem használhatsz mobiltelefont, és nem tudsz sehol se megállni. Tehát onnastól kezdve úgy jártál, és leállt a zenelejátszás, ugye akkor azt kell csinálni, hogy Bluetooth kikapcsolni, Bluetooth bekapcsolni, és akkor egyszer csak működik megint. Ugye ehhez félre kell állni valahol, mert menet közben nem lehet. Igen, ezt csinálja a Bluetooth, és hogyha úgy döntenél, hogy oké, egye fene, akkor addig nem hallgat zenét, addig bekapcsolod a rádiót. De figyelj, mi történik, ha bekapcsolod a rádiót, megnyomod a rádiót, menjen akkor addig a rádió, ez a rádió. Ez a rádiónak az alap beállítása, hogyha a rádió gombot megnyomod, ez jön be, EM, MW, itt ahol nincsen adás egyáltalán, úgyhogy meg kell nyomni ezt, át az FM-re,
akkor még mindig nincs adás, ezeket elfelejti, mert ezeket egyszer már beprogramoztam, de elfelejti, és akkor nyomod, és akkor van adás. Tehát a rádiónak az alapfunkciója az egy olyan funkció, ahol nincs semmi. És te a zsúfolt autópályán 80 vagy 90-nel közlekedve nyomkodnod kell az érintő kijelzőt, ami felér egy mobiltelefon érintő kijelzőjével, ahhoz, hogy végre szóljon valami neked. Miért nem az FM vagy a DAB funkciója az alapbeállítása a rádiónak ott, ahol van adás? Értitek, hogy mit mondok? Ezek olyan dolgok, hogy téged, mint sofőrt, ez igenis zavar, és engem ki tudnának a világból kergetni, amikor ennyire logikátlanul van felépítve a multimédiás infotainment rendszer, amiről azt hiszed, hogy bevisz a WC-be és megkúpol, annyira jó, meg annyi pénzt elkérnek ezért, és ez még nem is a prémium változat, nem tudom elképzelni, hogy az milyen lehet, hogyha ez ilyen szar. Úgyhogy ezekre gondolok, amikor azt mondom, hogy én úgy nézem ezeket az autókat, hogy mennyire sofőrközpontú, és nem úgy, hogy V8, meg 600 lóerő, meg Scania, meg 200 000 fontba kerül. Értitek, hogy mit mondok? És én ezekre mondom, mint például ez a napellenzés, hogy nem éred el vezetés közben. Érted, hogy meg a hűtő. Srácok, mindenki döntse el, hogy hol áll. Hát ez a digitális klíma, most látok ilyet először, mert nálunk egyébként nincs az autókban ilyen. Ez a legelső új generációs Scaniáknak a legelejénről rendelhette valaki, akit felvettek a beszerzési osztályra a cégnél, aki valószínűleg szexuális kapcsolatban van valakitől a cégnél, és frissen szabadult az egyetemről, és beprotezsáltatta magát a céghez, és úgy volt vele, hogy mivel neki az Audiában van elektromos napfénytető, akkor legyen itt is, és hogyha az Audia számosan mutatja, hogy hány fok van az autóban, akkor mutassa ez is, de arra például nem gondolt, hogy a hetelős autóban legyen egy hűtő, amiből ha kivettük volna az elektromos napfénytetőt, meg kivettük volna a digitális klímát, akkor pont lett volna szerintem annyi pénz, hogy be tudtunk volna tenni ide egy hűtőt, de sajnos erre már nem gondolt ez az ember. Na, a lényeg, hogy ez a digitális klíma, ez mindent csinál, csak azt nem, amit kell. Automata klíma bekapcsolva, automata hova fújja, ide fújja, oda fújja, kifújja, befújja, állófűtés, meg tud még olyat is, hogy hát forgatja a ventilátort alacsony fordulatszámon 8 órát, magas fordulatszámon 2 tud. És akkor ez a mániája, hogy automatán legyen állandóan. Bekapcsolod, tessék. Ha automata, akkor a légkondi rögtön be van kapcsolva, igaz, hogy az most nem kell, meg amúgy is semmit nem ér ez a légkondi, csak mondom, mert nekem a 20 éves Passatomban különb légkondi volt, úgyhogy soha az életben nem töltöttem bele gázt, hanem ki tudja, hogy hány éves gáz volt benne. De ez az automata klíma, ennek az a mániája, hogy automatán van folyton, és a ventilátort azt mindig ötösön, azaz azt hiszem az összes állásnak ahogy a felén járatja. Ilyen hangerőn, mint amit most hallotok. Tehát így. Na, ennek a klímának ez a mániája. És ezt állandóan le kell tekerni 2-esre, hogy ne zajoljon, mert attól nem lesz jobb. És ezeket folyton be kell kapcsolni, mert automatán hová fújja? Mindenhová? Vagy ő találja ki? Úgyhogy ezeket mindig ez így be kell kapcsolni, ezt meg állandóan le kell venni. Ezt naponta többször. Ez egyik dolog. A másik dolog az, hogy ebbe bekapcsolod az állófűtést, feltekered 26 fokra, akkor olyan meleg van, hogy meghalsz, mint a sivatagban körülbelül, vagy még melegebb. Ha letekered 23 fokra, akkor meg így elkezd kihűlni az egész autó. Nem úgy, mint
mint például a manuális klímás autóban, ami előtte volt nekem, az tök fasza volt. Bekapcsoltad és be volt kapcsolva. Ezt meg bekapcsolod, és akkor jön befele kintről a hideg. És akkor kérdezem én, hogy az állófűtésnek a kályhája, amiben literszámra nyomjuk bele a gázolajat egész éjjel át, abból hol van a meleg? Mert itt bent a fülkében nincs. És ha felveszem 26 fokra, akkor meleg van. Ha 26 fok alá tekerem 25 és félre, vagy 25-re, akkor hideg van. Úgyhogy ez a digitális klíma, ez nekem akkor se kéne, hogyha saját autóm lenne, így ezek után, hogy ezt tudom. A másik sokkal királyabb ennél. Ez annak a tudható be, hogy túl sok a funkció, és tulajdonképpen értelmét veszti az egész, illetve használhatóságát veszti ez a feature. Úgyhogy ezt nagyon nem szeretem ebben az autóban, és ezek mind olyan dolgok, amikről, tehát ezeknek tök jól kéne működnie. Egy olyan gyártónál, mint a Scania, vagy nevezzük Volkswagennek, ezeknek tök jó kellene működnie, hogy tényleg azt érezd, hogy nem vonja el semmi a figyelmedet az útról. Értitek? De ezzel a rádióval a legjobb dolog, amit tehetsz, mutatom, az ez. Megfogod, kikapcsolod. Ez a legjobb dolog, amit tehetsz ezzel a rádióval. És az érdekes, hogy nem csak itt a kamionoknál, de a legtöbb személyautóban is általában ez a nagy infotainment system, prémium rendszer egy nagy rakás szar. Úgyhogy nem egyedi eset. Úgyhogy én így közelítem meg ezeket az autókat. Persze van olyan dolog, ami jobb, mint a másik autóban, de maga egészében nem jobb már, mint egy Mercedes, mint egy Volvo, mint egy DAF, mint egy mi volt? MAN. Tehát ezek, mondom, szerintem ezek nagyjából ugyanazt a minőséget képviselik szerintem. Persze úgy is tudom, hogy jön majd olyan, aki azt mondja, hogy nem, meg ez hülyeség, meg üljek át egy másikba, meg ilyenek, de elmondtam, hogy azokban is ugyanezek a cuccok vannak, és nem hiszem, hogy annyival jobb. De nyugodtan cáfoljatok rá erre. Úgyhogy azt hiszem ennyi. Erről akartam beszélni, erről a rádióról, meg erről a klímadologról, mert ezek tényleg olyan dolgok, hogy egyszerűen itt ülsz és fázol. És nem érted, hogy miért, mert 25 fokra van beállítva, és 25 fokban nem kéne, hogy fázzak. És de, fázol. És ide teszed a kezedet a légbeömlőhöz, és jön be a hideg. És akkor hol van a meleg, amit a kályha kinkeservesen elégetett gázolajból csinál azért, hogy ne fagyjak meg, az hol van? Mert kintről jön be a hideg. És nem tudsz vele mit csinálni. Ha felveszed 26 fokra, akkor megdög lesz, olyan meleg van. Srácok, hát mindenki döntse el. Én továbbra is azt mondom, hogy jó az autó, részben, menetteljesítménye az jobb, mint a többinek, a DAF-nál biztos, hogy jobb, de a menetteljesítmény nem kárpótol ezekért szerintem. Meg jó az ülése. Ez jó ülés, pedig ez is a legolcsóbb. De jó az ülése. De én azt mondom, hogy ha a DAF-ba teszünk egy normális ülést, egy jó nagy fülkés DAF-ba, ami volt nekünk régen, teszünk bele egy faszaülést, akkor az nem rosszabb, mint ez. Jó, ez nem a nagy fülkés, abban nagyobbak a tároló rekeszek, meg nagyobb benne a hűtő. Mármint, hogy a S-osztályban nagyobb a hűtő, ilyenek, de annak legalább van normális műszerfal, azt le tudsz oda pakolni. Hát nézd meg, hogy néz ki. A zsebkendőt is használom mindig, hogyha ide rakom. Na, nézzétek meg, hogy mi van itt. Hát a DAF-nál meg le lehetett pakolni, de normálisan volt tálcája, ki lehetett húzni. Ide nem tudsz pakolni semmit, ide kell lepakoljak mindent, hogyha enni akarok, nincsen tálca. Azért mondom, hogy azért egy jó felszerelt DAF-nál egy hasonlóan felszerelt Scania nem jobb, szerintem. Nem hiszem el. Ha nekem választanom kéne, én biztos, hogy átülnék egy DAF-ba.
az biztos. Mert sokkal királyabb szerintem ennél. Mondjuk annak nem tudom milyen a rádió, de nem volt probléma a rádióval. Vettem bele egy JBL-t, aztán soha többet nem volt problémám ezzel. De hát ide nem tudsz letenni egy JBL-t sem, mert nem fér sehova. Hát hova teszel le egy JBL Extreme-et? Hát nem fér se ide, nem fér se ide. Ide bevághatod ide a szélvédő meg a műszerfal közé, azt akkor ott le van baszva, mint valami kuplerájba. Érted? Tehát a DAF-ba meg azért volt helye, el tudtad tenni, ott szépen szét tudtál pakolni, meg ahogy esik, úgy puffan minden. Úgyhogy nekem ez a véleményem erről. De mint mondtam, ez nem a legdrágább modell, sőt, ez körülbelül a legolcsóbb modell. Úgyhogy nem is húzom tovább a szót, nem is akartam ennyit beszélni, de jó hosszú lett ez a videó, igazából már régóta nem jelentkeztem, úgyhogy nem is baj. Srácok, hát remélem tetszett nektek ez a videó. Ez a kis vélemény videó, vagy ilyesmi. Igazából mindenhol bele lehet kötni mindenbe, mondom. Itt is van olyan, ami nem annyira jó, de van, ami jobb. Ez az, amit elmondtam, az MAN-nél is biztos van, ami jobb, mint itt. Úgyhogy erről nincs is tovább mit beszélni. Köszi szépen, hogyha végignéztek ezt a videót, és hát majd valamikor jelentkezem. Na, szevasztok!